Motul, a kenőanyagok szakértője 1853 óta. Erőmérő sorozatunk mai autója a világ legunalmasabb autója lenne, ha ebben nem egy T-Sport motor lenne, egy változó vezérlésű 1.8-as benzines motor. Mit is tud ez a motor? VVTLI, Variable Valve Timing and Lift Intelligent. Magyarul a vezérlése a motornak, tehát a bejutó levegő és a bejutó benzin mennyiségét a vezérműbütyök profil nem csak időben tudja megnyújtani, hanem a szellep emelkedés mélységét, nagyságát is tudja változtatni. Ennek különböző fordulatszámokon történik az átváltása, elsősorban motorhőmérséklettől függ, és ezzel lehet két karakterisztikát adni a motornak, egy hétköznapi használatban is alkalmas, jó emissziójú, alacsonyabb fordulatszámon, és egy sportos T-sport, ugye, jelleggörbét magasabb fordulatszámokon. Ezt tudja ez a motor, az ígért teljesítmény is 190 lóerő, 1.8-as motorból ez egy igen jó liter teljesítmény. Emese azért nem jellemző, hogy egy ilyen erős autót vásárol valaki. Mi vezetett téged arra, hogy neked egy ilyen autó kell? Az első autóm egy 1.4D első generációs Yaris volt, azt is nagyon szerettem, de családi okok miatt meg kellett válnom tőle, és azért már utána motoszkált a fejemben, hogy milyen legyen a következő, és szerettem volna nagyobbra váltani. 2019. januárjában vásároltam, nagyjából egy évnyi keresgélés és utána járás után, és egy hihetetlen véletlen folytán került hozzám ez az autó. Egy másik ugyanilyen Corolla TS néztünk meg, az viszont egyáltalán nem váltotta be a hozzáfűzött reményeket, és már fordultunk fel az autópályára, amikor a mentett kereséseket azért még elővettem a használt autón, megpörgettem, és láttam, hogy került fel egy új, felhívtam a gazdát, akkor ő mondta, hogy hát 5 percet tettem fel a hirdetést, és nagyjából egy ilyen 5 percnyire vagyunk az autónál, tehát a hirdetés felkerülte után mi már 10 perccel az autónál voltunk, és 1 óra múlva már pedig az autóval mentünk haza. Meghibásodás az idő alatt? Ugye Nem mennyi volt. ez akkor most nagyjából közel 2 év? 2 év, nagyjából 20 000 kilométer, igazából semmi nem volt. Kisebb javítások voltak az autón, azt tudni kell róla, hogy típushibája a hajtókarcsapágyaknak az elkopása, ami nagyjából ilyen 200 000 kilométernél esedékes, és ezeket a biztonság kedvéért kicseréltettem. Emellett hajlamos a vezérműtengely tenni, úgyhogy ez a szelepedélben található egy ilyen kis tömítés, vagy annak a hibája, vagy a rossz olaj. Úgyhogy arra is figyelek, hogy olajat kapjon, mindig 7-8 000 kilométerenként próbálom a legjobbat neki választani. Hogy érzed, meg lehetnek benne még azok a lóerők, az a nyomaték, amit ígértek? Tisztában vagyok vele, hogy azért ez egy 15 éves autó, tehát csodákat nem várok, de én nagyon boldog lennék, ha a 180 lóerő meg lenne. Hát én látok rá esélyt, én inkább a felső részével tippelnék, megkockáztatok egy 190 lóerőt, és tényleg nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit tud egy ilyen motor, valóban nagyon pörgős, a teljesítmény maximum is magas fordulaton keletkezik, de ezen felül pedig még nagyon sokáig lehet pörgetni, tehát a leszabályozási fordulatszám is nagyon magas. Hallgassuk, mit mutat a görgőn. Íme az autó, amit mi már biztosan nem mentenénk meg, de pontosan tudjuk, hogy sokan lehetőséget látnak majd az elején súlyosan, főtartókig sérült 2016-os Toyota Corollában. A mintajelentésben szereplő autónak több mint 70 000-ről kevesebb, mint 40 000 kilométerre tekerték vissza a számlálóját is, így átverés gyanús a története.
A CarVertical szolgáltatásával bármely európai és amerikai használt autó előélete ellenőrizhető az alvásszám megadásával, a videó alatt található linkre kattintva pedig 15% kedvezménnyel veheted igénybe a szolgáltatást. Több lekérdezés esetén egy jelentés ára csupán 10 euró. Meglátjuk azt, amit ez a VVTLI ígér nekünk, magyarul két görbét egyszerre. Van egy olyan görbénk, ami nagyjából azt az utcai használathoz megfelelő karakterisztikát adja, egészen 6200-ig, ott történik egy váltás, és az a nyomaték görbe, ami ott már elkezdene esni, újra erőre kap, újra elindul fölfelé az a teljesítmény, és nyilván még a nyomaték is, ahogy említettem, és egy viszonylag szélesebb tartományban fönt van egy lapos teljesítménye, és a nyomaték maximum is igen magas fordulaton ébred. Ezt a két görbét összegzi egymásba ez a motor. 177 lóerőt kaptunk a normára visszaszámítva, és a nyomaték is alacsonyabb lett ugyan, 166 Nm, és ami még a mérés végén gyönyörű volt, az, hogy egészen 8400-ig el tudtuk pörgetni a motort. Nem tudtam, hogy mikor szakad vége, mert nem tűnt úgy, hogy az gyorsan megállt volna, de a szabályzás ott lépett életbe. Hogy élted meg ezt a mérést? Hát én nagyon boldog vagyok, nagyon tetszenek a görbék, főleg a 6200-nál a váltás, hogy ennyire látszik, ez nagyon nagy öröm számomra, és egyáltalán nem vagyok csalódott, hogy egy picivel alul maradt, nekem ez teljesen tökéletes. Én nagyon rég ültem ilyen motorú autóban. Érezni nagyon ezt a 6002-es váltást? Az ismerőseim azt mondják, hogy hátba csap. Tehát én azért már így picit azt mondom, hogy megszoktam, de azért mindig mosolyogva szállnak ki mások belőle, úgyhogy szerintem igen. Köszönöm szépen, hogy elhoztad nekünk ezt az autót, tényleg nagyon gyönyörű, és nagyon ritkán hallhatunk ilyen gyönyörű motorhangot, amit ezen a nagyon magas fordulatszámon produkált, és tényleg remélem, hogy átmegy a hang hozzátok is a mérésre. Köszönöm szépen, hogy elhoztad és itt voltál. Én is köszönöm. Ki ne ismerné fel ezt az alakot? Igen, ez egy Porsche 911-es, a klasszikus Porsche forma, és annak is egy kicsit módosított Porsche 912e verziója. A Total Car erőmérő sorozatunkban ezt az autót fogjuk megmérni. Kíváncsiak vagyunk, hogy tudja-e azt a 90 lóerőt, amit ez a 4 hengeres, igen, 4 hengeres motor ígér. Ha te is kíváncsi vagy, iratkozz fel a YouTube csatornánkra, és nyomd meg az értesítés ikont.